sportosat. Híradónk vendége Jurácsik Mátyás, az Újpesti Dózsa egykori labdarúgója. Szervusz, üdvözöllek! Szervusz, üdvözlök mindenkit! Na hát, örülök, hogy itt vagy. Messziről jöttél, Kanadából. Bizony. Tényleg Kanadában ott milyen a futball élet? Sikerült kinyomoznod? Az igazság az, hogy mi Kanadában valóban úgy 16 napot úgy töltöttünk el, hogy tényleg a vadonba mentünk. Tehát csak a természettel akartunk foglalkozni, de azért az ember csak egy kicsit idegesít, illetve hát kíváncsivá tesz, hogy milyen a labdarúgás mégis. És megmondom őszintén, az utolsó két napunkat Vancouverba töltöttük el, és ott azért megnéztük azt, hogy mégis milyen a foci, tehát mik vannak. Sajnos pechünkre épp idegenbeli mérkőzésük volt. Ugye a Vancouver Whitecaps-nek hívják őket, a fehér sapkások. Ők az USA ligába játszanak, és épp idegenbeli meccsük volt, tehát nem tudtunk sajnos mérkőzést nézni, de azt hozzá kell tenni, hogy egy gyönyörű 60 ezeres stadionjuk van, ami elképesztő. Tehát Kanada nyugati részébe, Vancouverbe egy 600 ezeres város, egy 60 ezeres stadion, nagy gyönyörű szép stadion. Megkérdeztük, hogy ugye mérkőzésenként mennyien vannak, tehát olyan 30 ezer ember van egy mérkőzésen, annak ellenére, hogy a labdarúgás ugye nem éppen a legnépszerűbb sport Kanadában. De elég sokan játszanak, külföldiek is vannak. A fizetések azok is olyan magyar szintű fizetések vannak. Sztárok, egy-két sztár van, az természetesen többet keres, de egy ilyen, azt kell mondani, hogy ilyen átlagos, ilyen tízezer dollár, bocsánat, kanadai dollár a fizetések, amik vannak nekik. Szép pályák, és hát a sportot hozzáadani mindenki szereti, ott különösen. Tehát ott annak ellenére, hogy nem a labdarúgás a legnépszerűbb, az ennek ellenére mégis az egy 30 ezer ember, 20-30 ezer ember összejön bajnoki mérkőzésekben a stadionban. Még kint voltál, medvék között. Igen. Addig ugye elindult a nemzetközi kuposorozat. És mivel mi magyarok vagyunk, ezért mi rögtön érintve is voltunk az első körben már. Mit szólsz hozzá? Azt mondják, már nagyon régen volt erre példa, hogy minden magyar csapat nyerje. Hát alapjában ugye először kezdjük azzal, hogy először ennek örülnünk kell. Sajnos egy meccset sem láttam, mert nem voltam itthon pont, nem tudtam mérkőzést nézni. Igen. Ugye minden csapatunk nyert, itt ez volt az első kör. Én mindig azt szoktam mondani, hogy első mérkőzés, tehát várjuk meg a visszavágókat is. Ugye mi majd most lesz szerdán csütörtökön. Így van, és utána lehet én azt hiszem mindig véleményt mondani arról, hogy na most mi mit tudunk erről a csapatról, mit tudunk mondani. Voltak, valószínűleg tartom az idegenbeli 4-5 gólokkal nyerni, nem vagyok benne biztos, hogy egy olyan kemény, professzionális ellenféllel lejátszottunk, de ennek ellenére azt kell mondani, hogy minden mérkőzés nagyon fontos, és minden mérkőzésre büszkének, illetve örülni kell. Ha minden győzelem pénzt hoz a konyhára. Ez nagyon fontos, ez eleve így van. Gyenge csapat ellen is lehet veszteni. Ezt megtanultam az életben, a gyenge csapat ellen is lehet veszteni. Ugye ez természetesen nagyon jót tesz a magyar labdarúgásnak. Ennek ugye mi is örülünk, de hát ugye azért szeretnénk azt látni, hogy a második körbe ki az, aki tovább jut. Ugye itt nagyon fontos a Ferencváros. Itt igazából itt őnála van a nagy kérdője, hogy az itthon elért 2-1-es győzelem az mire lesz elégként. Igen. Hát ugye, ahogy informálódtam, azt mondták, hogy ugyanúgy lehetett volna 3-0 is a Ferencváros javára, akkor valószínűleg tartom, hogy a továbbjutás eldőlt volna. Ugyanakkor ugye ez 2-1 lett a mérkőzés, azt hallottam, hogy a bulgárok, illetve hát ők se bulgárok, hanem azt mondom, hogy tele brazillal, ahogy hallottam, eléggé diktálták az iramot, és hát ugye a Ferencvárosra természetesen gondolom, hogy elég kemény mérkőzés már a Bulgáriával. Hát a végén utolsó percben beszorult a Ferencváros. Igen. Tehát ha akarnak, most állítólag ugye a bulgárok vezetőedzője leszűrte azt, és ebben biztos igaza van, és így is gondolhatta, hogy nem szabad engedni a Ferencvárosnak, nem szabad teret engedni a Ferencvárosnak, nem szabad hagyni, hogy ő diktáljanak, hanem ha mi diktálunk, akkor viszont van esélyünk arra, hogy egy gólt legalább lőjenek. És akkor azzal már tovább is jutottak, tehát azt mondja, felmérte, hogy nem Ferencváros, az kemény csapat, igen, és nem szabad
hát semmit engedni. Az igazság az, hogy én ezt Németországban is megtanultam, hogy mindig a saját játékunkat kell ráerőltetni az ellenfélre. Hogyha mi igazodunk az ellenfél játékához, abból soha nem fogsz győztesen kijönni. Mert mi ezt nem tudjuk, ezt a játékot. Igen. Tehát nekem azt kell játszanom, amiben én erősebb vagyok. És úgy kapok ki, akkor úgy. Ez pontosan. Akkor, ez így volt megírva, és kész. Volt olyan mérkődés, amit láttam, ami tényleg egy Bayern München ellen kupameccs, ahol abszolút az ember esélytelen volt, és az edző azt mondta, hogy rárohanni. És ugye mindenki azt mondta, hogy rárohanni, én is ugye még magyar fejjel néztem, hogy micsoda rárohanni egy Bayernre, azért még Mateusz azért tényleg egy nagyon nagy csapatuk volt. És rá kell rohanni, és kész, kapva elő kell szegezni őket, ne tudjanak kijönni. És ugye én néztem, ez Horst Rubes volt az edző, és pont ő mondta, és bizony ugye nekik támadtunk, és ugye 30 percig nem jöttek el kapva, nem értették ők se, hogy mi újságban. Most a végén ugye egy nagy mérkőzésre, ugye hosszabbításban 3-2-re kaptunk ki. Tehát egy olyan mérkőzés volt, ami elképesztő. Ezt utána láttam egy pár évvel ezelőtt Wuppertalban, ahol szintén játszottam, de akkor még második Bundesliga, most ő negyed osztályban vannak, és aztán 8-10 évvel ezelőtt a Bayern Münchenen játszottak német kupameccset. Egy negyed osztályú német csapat. És a Bayern Münchent úgy letámadták, és amely 6-4 lett. Tehát a Schalke stadionban játszottak egy olyan látványos mérkőzésen, hogy mindenki ünnepelt. Tehát akkor a látványos meccset tényleg nagyon nehezen. Tehát egy a lényeg, akkor mindenki igenis játssz azt, amit tud, és ne alkalmazkodjon. Sajnos nem szabad megijedni. Ezt a példát ezt láttam én tavaly, mikor kim voltunk Újpest-Sevilla kupa mérkőzésen. És ugye kint idegenbe kikaptunk egyértelmű, nem is egyértelmű, elég jól játszott a csapat. És ugye jött a visszavágó, és ugye hát a Vignyevics mester is mit csinált, beállt védekezni. Tehát ugye Sevilla egy óriási csapat, tehát nekünk nagyon kevés esélyünk van. Na most én is föltettem itt a kérdést, minek áll be védekezni, mikor úgyis kiestünk, ahelyett inkább bemegyek 4 csatára, és nekik támadok. Igen. És kikapunk 5-3-ra. És kérdez, hogy a nézők mit ünnepelnek, hogy rúgsz 3 gólt a Sevillán, mert meg is rúgtad volna, abban biztos vagyok. Kapsz egy 5-ös, de rúgsz 3-at is. Tehát van egy gyönyörű támadó játék, mindenki élvezni fogja a játékot, és mindenki örömmel fogja. Hát így hagyt el mindenki a stadiont, mert 1 gólt rúgtunk, a Zsóté rúgott 1 gólt, azt mindenki úgy ünnepelt, mint a továbbítottunk volna. Hát igen, már Újpest szóba hoztad. Mit szólsz a igazolásokhoz? Egyelőre hát eléggé érdekesek a újpesti erősítések, tehát ugye még messze van a vége, de hát ugye egyelőre ugye van egy izlandi, Kokoszta Márk ugye Mezőkövesről, és Mészáros Karol ugye Haladásból, aki egyébként szlovákiai úriember. Izland. Ugye tudjuk, hogy mennyien laknak ott, stb. Azt is tudjuk, hogy hány évtizeden működik Magyarországon majd egy úgynevezett futballakadémia. Nem értem. Nem értem, hogy hová tűnnek azok a gyerekek, akik futballakadémiára jártak. Miért kell nekünk Izlandról igazolni, ahol jóval kevesebben laknak? Tehát a számok alapján teszem fel a kérdést, hogy mit keres itt egy izlandi? Miért nem egy magyar? Hol vannak a magyarok? Hát nincsenek. Na de hát annyi akadémia van. Hát akadémia az van. És már jó pár működik, ugye. Jó, hát ott a Sándor Akadémia, amit tényleg nem is tudni megmondani, hogy hány éve működik már. Hát igen. Hát az óriási probléma ebben az egész, hogy az ember így veszi. Nálunk vannak nagyon sok akadémiák. Most az, hogy ezeken az akadémiákon kegyetlen jó körülmények vannak, és jó edzők is. Tehát ebben biztos vagyok. Tehát az nem igaz, hogy rosszak az edzők, mert ez nem így van. Az ilyen akadémiákra nem fognak bekerülni olyan emberek, akik nem értenek a labdarúgáshoz, ezt nem hiszem el. Itt viszont vannak a gyerekeknek, tehát a játékosnak a mentalitása is. Hát itt mindig a mentalitás a kérdés. Hát én most ne arra úgy mondom, te nekem mit adod a legjobb lovas edzőt, bármit nem tudok lovagolni. Nem vagyok benne biztos, hogy jó lovas leszek. De ahhoz, hogy ezek gyerekekben benne van ez az ambíció, tehát akarat, az is van bennük. De nem vagyok benne biztos, hogy nekik az a tűz bennük van, hogy ők tényleg labdarúgók akarnak. Egy izlandi gyerek, egy utánpótlás válogatott játékos Izlandba, hát ugye az országban van 300 000 lakosa, ebből van 5000 labdarúgó, vagy nem tudom, talán igen, több, nem tudom, nem vagyok benne biztos, hogy több lenne, de ez a gyerek tudja, hogy ahhoz, hogy ő ki tudjon törni, mindjárt álmodik, és ő nagy akar lenni. És ezt megfigyeltem a németeknél. Ő mindjárt nagy játékos, tehát ő szeretne a legjobb lenni.
Tehát ő nem azt mondja, hogy milyen jó lenne, ha bekerülnék itt egy NB1-be, ha nem, én leszek a legjobb. Tehát két mentalitás van. Van egy magyar mentalitás, de jó lenne. És van egy más, egy nyugati mentalitás, ez leszek. Na most ez már eleve egy olyan különbség, hogy... Akkor mi magyarok nem is az e-sportra születtünk? Hát most nagyon-nagyon brutális dolgot mondok, de én ezt már megmondtam régebben is, és nem akarok megsérteni senkit. Én is labdarúgó voltam, szeretem a labdarúgást, de a mai labdarúgás az sajnos az nem biztos, hogy a magyaroknak való. Ezt meg kell mondanom. Sajnos. Tehát most, ha a világviszonylatról beszélünk. Igen, így van, így van. Hát most tehát persze. Most nem az, hogy középmezőny, az igen. Egy más téma, de nem vagyok benne biztos, hogy ez a magyarnak való. Jelenleg. Illetve, ha azt is megnézzük, a keleti országokat nézzük meg, hogy hol vannak. Tehát ma már sehol nincsenek a keleti országok, ez az igazság. Oroszország borzasztó sok pénz van. Tehát nem csak a pénz, ott hegedetlen sok pénz. De a mentalitás nincs meg. Tehát az orosz is milyen? Ha egyik hibázik, beszól az edzőnek, akkor elküldi a francba, azt lemegy megsértődve a pályáról. Na most ezt a nyugatinál hol látod? Soha az életben nem. Az edző azt mondja, hogy ez így csinál, az lehet egy Ronaldo is, meg lehetett egy Mateusz, emlékszek, egyszer összeveszett a Udo Latekot az edzője. És a Mateusznak nem tetszett valami, és talán neki volt igaza, még jó is, József mondott, mégis a Latek úgy leszúrta, hogy én magam fejre álltam, és ez a Mateusz egyszerűen elnézést kért tőle, és úgy csinálta, hogy neki mondták. Na most ezáltal ők nyugaton erre születnek, eredményorientálódnak. Ez eredményre orientálódnak. Ők eleve erre törekednek, ezt el akarják érni. Nálunk nem. Nálunk ez úgy van, hogyha tényleg most te komolyan beszólsz egy játékosnak, hogy ezt nem ezt várod ettől, akkor megsértődik. Nem akarja csinálni, nem jön edzésre. És ez sajnos az óriási probléma azon, hogy ezt látom a fiamnál. Ő is futballozik, és látom a korosztálynál, egyik játékos jobb, mint a másik. Tehát egy elképesztő jó futballisták. De mégis egyszer csak látom azt, hogy az edző szólt neki valamit, és a 16 éves gyerek nem. Megsértődik a pályán, és nem akar futballozni. Aki tényleg egy extrém jó játékos. Tehát én azt mondom, hogy simán válogatott szinten játszik. Hogyha ő tényleg akar is. De ő egyszerűen megsértődik az edzőre, és egy felnőtt, és egy olyan edző, aki egy válogatott játékos, aki aztán tudja, hogy mit mond, tehát nem is sérteget, hanem egyszerűen felszólítja arra, hogy ezt a feladatot lásd el. Neki ez már nem tetszik, megsértődik, és sétálgat a pályán ide-oda. Na most ez az akadémiákon sem más. Biztos, hogy így van. És ezzel nem lehet semmit tenni? De. Egyetlen egyet elvinni innen őket nyugatra. Fiatalon elvinni, és ott neveltetni. nézd meg egy ilyen Willy Orbán. Ott kénytelen ez beállni a sorba, vagy hazamenek. Nem csak az, hanem ott az, hogy nem az, hogy beáll a sorba, hanem ő látja, hogy körülötte ki, hogy viselkedik. Igen, tehát igen, ő fölveszi ezt a mentalitást. Azért mert kénytelen. Ő ezt úgyis fel fogja menni, és erre a legjobb példák egy Szalai. Hát a Szalai 16 évesen kiment Németországba, itthon azt mondták, nem futballista, nem tud semmit. Most ez egy akkora hülyeség, hogy nem igaz. Kikerült ez a srác Németországba, a Spanyolország, mindenhol játszott, abszolút top profi. Ő azt csinálja, amit az edző neki mond. Ez a srác, ez feláldozza saját magát a csapatért. Küzd, hajt, rohan. Más csatárokat megnézünk, miről szóltak régebben is a nagy csatárok. Nem kapott labdát, akkor elkezdte fikázni a másikat, hogy mi, hogy nem kapok labdát. Ez a srác egy rossz szót nem szól erre. Ez 90 percig végig rohan a pályán. Vagy nézzünk egy ilyen Willy Orbánt, aki ugye magyar származású. Hát ez itt született volna Magyarországon, akkor valószínű, valahol játszik itt NBA-be. Bocsánat, de Isten igen, ments, hogy ez nem lenézés a Paks persze. Szempontjából, hanem talán, ha játszik Pakson. Ehelyett ez a srác ugye Németországban nevelkedett, Kaiserslautern-ben, ott láttam, hogy a német foci velüknek, és ugye úgy volt, hogy német válogatott lesz. Na most ez nem véletlenül ide került a magyar válogatottba, hát ez a magyar csapat, ez is stabilizálódott abszolút, mert ez az egy ember eleve már ennyibe tovább vitte a magyar csapatot. Egy elképesztő erősítés a magyar csapatnak. Ez a mentalitás. Ez a mentalitás. És ez a fiatal srác, aki most ugye Ausztriában játszik, és most már összehozzák. Szoboszlai. Itt attól függ... Ez a tatabányai igen, srác. Itt a következő dolog. Én azt mondom ennek a srácnak, az, hogy tehetség meg jó játékos, van itthon sok ilyen, tehát vannak ilyenek. Van. Persze. Mert tudod, hogy most a világ 10 legtehetségesebb fiatali közé sorolták most. Most ezt olvastuk valahol, aztán ez odáig jutott, hogy egy kicsit utána nézegettük, hogy miről beszélnek, meg hogy a legdrágább. Igen, azt igen. Megnéztem, hogy nyugodtan, hogy mikről. Aha. Tehát ez egy olyan mesehabban mondjuk. Értem. Így. Aha. Tehát hagyjuk ezt a
tíz leg, ez leg, nekünk leg, ez leg, jó így. Nekünk Magyarország ez gyönyörű, így elmondani. Persze, jó hangzik. De ez nem így van. Meg hála Istennek, hogy tehetséges és jó. Tehát az, hogy tehetség, meg jó, meg ki, az egy hatalmas nagy különbség. Ő most ugye 18 éves, most pont abban a korban van, amikor el fogja dönteni, hogy mi lesz belőle. Lesz belőle, vagy nem lesz belőle olyan játékos. Most jelenleg ő ugye Ausztriában nevelkedett nagyon sokáig. Igen. Megszokta ott is ezt a nyugati mentalitást. Gyerünk, akarunk. Most bekerült magyarok közé. Majd most kíváncsi leszek, hogy itt tehát a válogatottba hogy fogja ezt a tudását továbbadni, mert ugye még azért nagyon fiatal, ez tudása még neki nincs. Neki egy egyszerűen lelkesedése van, hogy még lelkesedésbe fotballozik, és nem tudásból. Ebben a korban még nem óriási tudásunk van, hanem lelkesedés, akarat van. Ez megvan benne. Ez az, ami a sok fiatal magyarból hiányzik. Lehet, hogy itt vannak tehetség, mert én látom a bajnokságokat, tehát sőt, még NB2-es bajnokságokat is nézek az utánpótlásban, és egyik játékos jobb, mint a másik. Én magam azt mondom, hogy tényleg, hát hogy a francban lehet az, hogy mi nem vagyunk olyan jók a labdarúgásban? Egyik jobb, mint a másik. Igen, mondtad a mentalitás. Én előbb mondtad, hogy ki kellene menni nyugatra a fiataloknak. Ki? De ki? Akkor a fiad miért van Újpesten? Hát Újpesten, mi kim voltunk Németországban, a Rot-Weiss Essen, én régen ott fotballoztam, és ő szeretett volna, ő mondta, hogy ezt nézzük meg, ez a Bundesligában van az utánpótlás csapat, ki is mentünk, mindenféleképpen szeretett volna ott játszani. Ugye még nem voltak a 17 éves, és az U19-ben, tehát a 19 évesek között játszott, nagyon tetszett neki, nagyon gyors focit játszanak, viszont őt egyből azt mondták németül, hogy látszik, hogy itt nevelkedem, mert technikailag jobb, mint ők, tehát ezeket látja dolgokat. Ki is szeretett volna menni, és úgy is akartuk, hogy kimenjen. Itt egyetlen egy dolog van, hogy egy éve van még az érettségi itt Magyarországon, ő német iskolába jár, és ugye az volt az óriási probléma, hogyha most Németországba váltana, akkor neki meg kéne ezt az egy évet ismételni. Na most akkor két év lenne. És így ugye megbeszéltük ezt, hogy Újpesten nagyon jól érzi magát az FC-nél. Nem én mondom, hogy ott maradjon, hanem ő szeret ott lenni. Tehát ez a lényeg az egésznek, ő szereti az edzőit, szereti Újpestet, az FC-nél nagyon jól érzi magát. Én úgy érzem, hogy a szakemberek, akik ott vannak, mindent megtesznek a gyerekekért, és nem is ismeretlen emberek vannak ott, azt hozzá kell tenni, de ő maga akar labdarúgó lenni, tehát most bármilyen edzője van, ő akar labdarúgó. És hol akar magyar labdarúgó akar lenni, vagy német? Hol sajnos, akar? Sajnos, azt megmondom neked őszintén, hogy ki akar menni Németországba mindenféleképpen. Tehát ő egy évet el akar itt tölteni, és azt mondta utána Németország. Több esélyt lát kint. Azt mondja, egyszerűen ott is látja azt, hogy a gyerekeken, tehát ahol kinn a német gyerekekkel együtt volt, ez az akarat. Viszont benne van ez a lelkesedés is. Tehát az egymás iránti tisztelet, az akarat, a lelkesedés. Ez egy hatalmas nagy probléma nálunk. Egy gyereket itt kihagynak a csapatból, akkor az megsértődik, hogy miért a másik játszik. Igen. Tehát ilyen Németországban eszébe se jutna egy játékosnak, hogy azt merni mondani az edzőnek, hogy megsértődik, mert ő kimaradt, és miért a másik játszik. Tehát ott a gyerek magával foglalkozik. Igen. Hogy én saját magam annak idején, mikor ott játszottam, volt egy játékosunk, és ugye nem tudott bekerülni a csapatba. És oda ment az edzőhöz, de azt hozzá kell tennem, hogy soha egy rossz szót nem szólt arra, hogy miért a másik játszik. Tehát ő a másikat soha nem kritizálta. Viszont oda ment az edző, és megkérdezte, hogy mondja meg neki az edző, hogy neki mibe kéne fejlődni ahhoz, hogy ő be tudjon kerülni a csapatba. Tehát ez kér, hogy saját magába kereste. Kérdezte. Így igen, van. Igen, ő kereste saját magába a problémát, hogy mit kéne csinálni ahhoz, hogy ő bekerüljön. Na, ezek már mind mentalitás kérdés. Mindenesetre finoman csinálta. Akkor Újpesten az utánpótlásban, az UFC-nél marad a fiad. Igen. De hogy elnézve, visszatérve a beszélgetésünk elejére az Újpest erősítést, akkor úgy látszik, hogy marad továbbra is a középmezőny tervek. Hát, Újpest többre nem nagyon lesz. Magyarokat a játékosokat nem nagyon ismerjük, akiket leszerződtetek. Nem hiszem, hogy olyan játékosok lennének, akik ezt a csapatot vinni tudnák. Lehet, hogy játszani tudnak, meg integrálni lehet őket a csapatba, de én szerintem ez a szint, amit most elér a csapat, maradhat is. Tehát ezen nem hiszem, hogy ne tudjon a csapat ott lenni. És ehhez képest én azt mondom, hogy én azért megnéztem a mérlegüket az Újpest FC-nek. Az Újpest FC-nek 1,2 milliárd forint a költségvetése. Ez kemény 3,5 millió euró.
Németországban egy játékos keres annyit, vagy nyugaton. Ez az Újpest költségvetése, uh-huh. és ehhez képest a véleményem szerint nagyon is jól játszanak, és nagyon is jó helyen vannak. A más, aki mást mond, az nem ért a labdarúgáshoz szerintem, vagy az sem tudja, mi a háttér. Ezt meg kell mondanom. Igen, csak ugye ezt értik is a szurkoló, csak ők azt szeretnék, hogy bajnoki aranyért küzdjön az Újpest. Igen, a bajnok, hát mindenki szeretne, hogy bajnoki aranyi uh-huh. küzdjön a csapata. Most az, hogy a bajnoki aranyi küzdjön a csapat, azért tenni is kéne valamit. És ha ezek a szurkolók ezt ennyire szeretnék, akkor nekik is kéne tenni ezért. És ezért úgy lehetne tenni valamit, na. hogy szépen kiállnának és felajánlának azt, hogy figyeljetek ide, mi veszünk 10 000 bérletet, hogy anyagilag segítsük a csapatot, uh-huh. fizetünk egy bérleti 50 000 forintot, vagy 100 000 is, ha kell. Most éves. Természetesen éves. Fizetünk ennyi pénzt, és ebből az összegekből, hogyha létezne, akkor a vezetőség vásárolja nekünk 2-3 jó játékost. Ezt például azért mondom, mert ezt most ha hiszed, ha nem, kint voltam Németországban 2 hónappal ezelőtt, és a volt csapatom majdnem tönkre ment egy Wuppertal SV, aki negyed osztályban játszanak, és a nézők előre 10 évre megvették a bérleteket, hogy nehogy a csapat tönkre menjen. Ott nem szitták az elnököt, nem szitták a játékost, nem szitták az edzőt, senkit nem szittak, csak azért, hogy nehogy tönkre menjen a csapat, és le kelljen mennie a 6. osztályba, azért 10 évre előre vettek bérletet 5 000 ember. Na, ezt szeretném megélni itt is, és akkor lehetne kritizálni. Legalább 1 évre vegyenek. Ezt akarom, és akkor lehet kritizálni, hogy ez a rossz, meg belga, mindig hallok ezt a belga ide, belga oda, 600 milliót ad ő 2 éve. Tehát a saját 2 millió eurót betesz, amióta itt van minden évben, mert különben nem is tudnánk üzemeltetni az egyesül a csapatot. Ezt szeretném látni, hogy összeállnának ezek a szuper nézők, akik mindig olyan nagy szájuk van, összeállnának, és akkor összedobnának egy ilyen nagyobb összeget, megvennék ezeket a bérleteket, adnának anyagi lehetőséget, és akkor vegyünk belőle 2-3 játékost, és akkor próbáljuk meg játszani a bajnokságért. Hát én ezt úgy érzem, hogyha annyira lila szívű vagyok, meg lila vonzódás, akkor biztos ezt meg kéne csinálni, mert én ott is lennék abban a pillanatban, az 100%, hogy segítenék. Én megmondom neked így, én nagyon sokszor mérkőzésekre jártam, Újpest meccsekre, kupa meccsekre is, soha nem kértem ingyen jegyet. Én soha. Sőt, én hoztam külföldi vendégeimet, vevőimet is, akik még a legdrágább jegyeket fizettem. Azért, hogy az egyesületet is ezzel segítsem. Pedig ajánlották, hogy ne viccelj, hát te megmondom, nem, mondom, köszönöm szépen, mondom, én itt az egyesületért úgyis alig van pénz, tehát azért valamivel segítsünk. Mert úgy nagy szám van, hogy nem teszek semmit, csak állandóan kritizálok, és akkor utána elkezdenek kiabálni, hogy 1000 forint is sok egy belépő, hát akkor nézzen olyan focit, amit 1000 forintért kap. Ez a véleményem, mm-hmm. akkor menjen-e, megye 3-ba, és ma már ott is 1000 forint egy belépő lassan. Igen. És egy Újpesten követelik azt, hogy 2000 forint tribűnjegy, az túl drága. Ez nekik túl drága. Hát akkor mit akarsz 2000 forintot, milyen játékosokat akarsz te a mai világba? Hát ma már minden pénzbe kerül. Persze. Hát egy moziba bemész, nem hiszem, hogy ingyen beengednek. Nem Na hát hiszem. Kíváncsi vagyok, hogy hány embert fog megérinteni, amit de, most elmondtál. De hát én megmondom őszintén, már a vezetéségtől is elvárnám, hogy ezt, hogy azért tényleg összehívnak nézőket, szurkok, és elmondanák ezt nekik. Hát akkor uh-huh. álljatok ide ki, és akkor mondja, gyerekek, itt van 10 000 forint egy, 100 000 forint egy bérlet. 100 000 forint egy bérlet, hozzatok ide, 10 000-et vegyetek meg, kézzeljétek el, ez mennyi pénz. Azért ma olyan játékost veszünk itt 2-t, amilyet akartok. Ezt kéne csinálni. Uh-huh. De hát ezt nem csinálják. Összeülnek, most is az UTA meg az FC Alam összeültek a címer miatt. Igen, mindig ezzel a címerrel foglalkoznak. Igen. Na most, ha megmondom őszintén, inkább azzal foglalkozni, hogy egy jó csapatom legyen, meg pénzem legyen, akkor én megmondom neked őszintén most elnézést, hogy így mondom, hogy milyen címer van rajtad, szerintem nem fog ezzel senki foglalkozni, hanem azt mondják, hogy az Újpest a bajnok, vagy az Újpest a igen. második, vagy ott van kupadöntőben, meg ilyenek. Természetesen, hogy mindenki szeretné ezt a címert, meg ezzel nagyon szeretnek foglalkozni, mert ez mindig úgy van, amikor bajban, hogy mindig megkeresik azt a dolgot, amiben bele lehet kötni, igen. és mindenki hozzá tud szólni, és mindenki bele tud kötni. Én az újpesti Dózsába fociztam, az ilyen D-betű, elnézést, ilyen kommunista orosz igen. D-betűnk ott. Senki nem zúgolódott, hogy miért nem UTE. Senki nem zúgolódott. Azért, mert nyertünk minden meccset, bajnokságokat.
senki nem zúgolódott. Hát sajnos ezen csak úgy lehetne változtatni, hogyha mondom, szurkolok. Én a Facebook oldalamra kitettem egy bejegyzést, hogy amilyen a tábor, olyan a csapat. Azért, hogy érezzék azt, hogy mi a véleményem, mert ezek a szurkos ugye olvassák. Mert ez tényleg így van. Amilyen a tábor, olyan a csapat. Tehát egy baráti kört megalapítottunk Újpesten, akkor beszálltak emberek 6000 forint per év. Uh-huh. Az nem hiszem, hogy a világ legnagyobb. Igen. 500 forint havonta. Azzal kezdődött az első összejövetelünk, hogy ilyen szurkoló táborokból is megjelentek ilyen nagy okosok, beszálltak, és mindjárt elkezdtem mondani, hogy mit hogy kell csinálni. Hát álljon már meg a menet, itt beszálltál ide szurkoló táborba, és a baráti körbe, az nem az, hogy te fogod megmondani, hogy neki mit fog csinálni, hanem várjál már egy pillanatra. Arra nem is foglalkozunk nekünk, ez mennyi pénzbe került egy töröcsiknek a kezelése, Schumann Peti, Fekete Laci, nem akarom mondani, hogy hány embernek a kezelése, mennyi pénzünkbe került, meg minden, és arról nem is kérdezték, hogy ezt hogy teremtettük el. Azt hitték, hogy a 6000 forintos tagdíjból, amit a legtöbbe se fizetett. Igen. Na most például, hogy egy szurkoló, vagyis hogy egy baráti kör mennyire fontos. Egy baráti körnek szerezni kell tagokat. Egy egyesületi tag. Például Újpestnek mennyit, vagy hogy is ennyi tagja. Tehát nagyon kevés tag, mert ezzel nem foglalkoznak. Sajnos időnk lejárt. Nagyon sok hasznos tanácsot adtál, nem csak a szurkolóknak, hanem az UFC vezetőségének is. Bízunk benne, hogy eljut hozzájuk is, és tesznek is valamit, hogy változzon a szurkolói morál. Nagyon reméljük, annak is változni kell. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm. További sportosat.